Sziasztok srácok! Ebben a mai videóban meg fogom mutatni a Steel Brainrot bázisom. Ugye tegnap volt az event, itt látni lehet, hogy 9 perc múlva jön a Graveyard event valami, vagy olyasmi, és akkor jön majd egy Ying Yang event is. Na, három szintes a bázisom. Alul azok vannak, amik kásokat termelnek. Itt azért vannak én bénábbak, mert a Fuse Machine-ből meg akarok csinálni párat, és itt a Halloween indexet is meg szeretném csinálni. Hát szerintem nem lesz meg 6 nap alatt. Ugye itt a legjobb alul az egy Cocofantó Elefantó, de ha felmegyünk, akkor majd lesznek még ott dolgok. És hogyha valakinek amúgy van gold dologja, vagy gold valamije, akkor majd tud velem ihőgatni, szóval majd tud adni nekem valamit, ahhoz be kell majd ugye friendelni. Itt a nevem, Epic Lena Best, igen, és szerintem mehetünk is a második szintre. Itt már kicsit vannak jobb dolgok, mivel hogyha valaki játszik egy eventen és van pénze, akkor elég jó dolgokat szerezhet. És előtte 8 trillió volt, csak hát rebirtöltem, de így is nagyon sok pénzem van szerintem, mert ugye már 500 millióval kezdtem, ugyanis ugye én most vagyok a következő rebirth, ez a 13-as rebirth, szóval most volt a 12-es, de akkor nézzük meg a második szintet. Itt egy Cappuccino Clownino, ez ugye tegnap jött be, ahhoz képest, hogy van rajta egy mutáció, azt hittem, hogy többet fog termelni, de ugye a Spooky Lucky Blockból lehet ezt kinyitni, és úgy vettem észre, hogy ugye benne van egy Bonnie Balabu, csak múmiásban, szóval gondolom azok, hogy a béna Brainrotok így Halloween-isítve, és így, ja. Szóval ugye már látni, hogy itt egy Cappuccino Clownino, egy Los Bombinitos, ez a Pumpkini Spiderhini és tegnap jött be. Szerintem tök jól néz ki, főleg, hogy ilyen bubblegum-os mutáció van rajta. Itt van egy Jackohilla, ez is tegnap jött be, és hát tegnap jó sok dolgot szereztem. Egy Skull, tudjátok, az a csontváz, amit ki lehet ásni, azt már eladtam, mert nekem az, hát túl keveset termelt, na. A következő, itt van egy Cacasito Satalito, na, nem tudom miért ilyen neve van. Ezen 2 mutáció van, és hát van gold, nem, összesen 4. Van rajta a gold mutáció, alapból ez a Graveyardos, hogy milyen, ez a hippes, van Taco mutáció rajta, és Lakukahácsás mutáció is van rajta. Közben itt van egy 2 mutációs Pakremat Mamat, mellettem itt van egy Zombie Tralala, mert rebirtöltem, és egyből valami event jött, és hát egyből leszpónolt ez, mert hát miért is ne. Itt van köztük egy Bulbito Bandito Tractorito, ez 4,2 millió termel 3 mutációval, szóval igen. Nekem most a következő rebirthöz 35 trillió kell, és az a struccfejű 3000, nem tudom mi annak a neve, elég, vagy Terron Struzzo Turbo 3000, azt hiszem. Itt van fent a 3 legkedvencem, és ezek mind loszok, mert szerintem a loszok azok brutál cukik, és hát tegnap lejött 3 Lost Lucky Block, vagy 4, lejött még 2 admin Lucky Block, egy Spooky Lucky Block, meg 3 Brainrot God Lucky Block egyszerre. Hát ez többször is megesett.
És ugye ez a Lost Tortoise, ezen egy mutáció van, ahhoz képest elég jól termel szerintem, de amúgy ugye például, hogyha tudtok valami jót adni nekem, vagy hogyha nem kell nektek, akkor itt a nevem még egyszer, be tudtok jelölni majd, és akkor tudunk együtt játszani, vagy valami. Igen, amúgy itt szemfülesek már észrevehették, hogy privát szerveren vagyok. Lassan kész a Witch Fuse is, 4 perc múlva pedig lesz az a event. Szerintem azt még megvárhatjuk. Szerintem megvárom azt. Szóval nézzük, hogy majd valami jön-e, valami jó. Ez a Kokofantó elefántó csak úgy leszponolt. És tegnap fenn voltam a privát szerveren, és random itt simán semmi event nem volt, meg semmi, se 4-szeres lak, se 2-szeres lak, és így random leszponolt egy Lavacca Saturno Saturno.